Erdély felé indultam boldogan, Erdély felé vártak rám oly sokan. Erdély felé annyi minden eszembe jut, Erdély felé a szívem felragyog. Úgy vártalak, mint férfi a szerelmesét, úgy éreztem, a szíved csak az enyém. Öleltelek, minden voltál nekem, öleltelek, vadul és szerelmesen. Pálinka bor, kenyér az asztalon, könnyek között, de én nem búcsúzom. Ha akarsz még, csillagúton üzenj nekem.